Sziasztok! TP Bence vagyok, és ebben a videóban csak annyit, ez csak egy ilyen kis helyzetbejelentő videó. Amint látjátok, egyedül vagyok, tudtomban. Na, röviden. Annyit szeretnék mondani, hogy szeretnék kezdeni egy olyan sorozatot, ahol ti küldtök be játékokat, vagyis legalább a nevét. Én már megpróbálom letölteni, és teszek fel róla videókat, például ilyen végigjátszás videókat. Küldözök be valamilyen játékot, amit ha tudok, elkezdem végigjátszani, vagy videókat csinálni. Ha valaki olyan játékot küld, amit én nem szeretek, vagy én nem szeretnék vele játszani, akkor azt majd vissza fogom írni. De annyi a lényeg, hogy küldjetek be játékokat, és akkor próbálok róluk videókat készíteni. Na, csak ennyit szerettem volna, hogy bocsánat a rossz fényviszonyokért. Nem tudom, hogy a videóban hogy fog látszani, kamerában jól látszik. Na, de csak ennyit szerettem volna. Sziasztok!